Mint minden botanikus kertnek, a Nyíregyházának is elsődleges feladata az oktatás, az óvodás szinttől a tudományos szintig. A hét minden napján fogad a kert csoportokat. Szakképzett vezetők kísérik végig a vendégeket, és tartanak tájékoztatókat, előadásokat. A Tuzson János Botanikus Kert a gyönyörű Sóstói erdő szomszédságában, a Nyíregyházi Főiskola ölelésében található. 1984-ig elkészült a rendszertani terület, a tó és környéke, a sziklakert, a különböző növénytársulásokat bemutató erdőterület, 2 faház és 2 nagyméretű fóliaház. A pálmaház első részét 1984-ben, a kaktuszházat 1992-ben, a mediterrán házat pedig 1997-ben adták át a rendeltetésének. A fejlődés nem állt meg. 2005-ben egy trópusi haszonnövényház épült, melyben most már a nagy közönség számára is megtekinthető a legendás levélméretű amazonasi tündérrózsa. Még ebben az évben került átadásra az Életfája nevű bemutatópark, melyben minden tavasszal hagymás növények, tulipán, narcisz, jácint, nyáron pedig egynyári dísznövények fajta bemutatója látható. A 2006-ban átadott látványhíd ezen növénykompozíciók más távlatból történő megcsodálását teszi lehetővé. 2007-ben a még üresen álló területen Ázsia, Kína, Japán növényeit bemutató kertrész, vagyis a japán kert készült el. Aki egyszer már megfordult itt, az tudja, érdemes ide ellátogatni, és természetes közegében rácsodálkozni a növényvilág rejtett szépségeire. Minden évszakban érdemes betérni, hiszen bármikor csodálatos látnivalókat kínál mind a szabadföldi, mind az üvegházakban található páratlan gyűjtemény. Irány Nyíregyháza!